És Péter László, ott hány nagyköszönsző vagyok. Hoppá, finnóca? Apucsuka. Figyelj, a téma, amit választottam. Ja. Beszélnünk kell a vegyes érzelmeidről. Vegyes érzelmeid nagyon fontos. Tudom, hogy ez egy téma, ez egy nagyon tabu. egyszerűen meg tudom magyarázni. Egy embernek ugye van füllyuka, orrjuka, van neki szája, van neki picsája, vagy van neki ságjukja. Na most egyetlen egy hiányzik az emberből, ugye a pina. Az a nő. Mindegyiket meg akarom baszni. A ságjuk, a szemét, a fülét, a száját, a kurványát, minden. A lábát is. Hallod, kutyámat is. Kiskutyát most veszek 4000, azért megdugjam. Hallod, ha ordít, jó kutya. Ha nem ordít, akkor megölöm. Na, add ide a sörömet. Akkor szétbaszom. Üdes geci. Ennyi. Na figyelj, hallod, ne kanyarodjunk el a tártól. A vegyes érzelmek. Mikor jöttél rá először, hogy vonzódsz a férfiak iránt? Te, amióta megismertelek. Nem, hallod, Csurályt hány évesen ismerted meg? A Csurály kicsi voltam még, bevezetett érted, érted, Hallod, titkokat elárult. Adj egy kicséget még, hogy. Nincs ége. Annyi, mint tudod. Bevezetett, aztán akkor buzultunk egy jót, érted, azt mondja, jaj, de kicsi faszom van. Mondom, ne aggódj, fölszopom, megpróbálom fölszopni. Neki volt kis faszom. Megpróbálom fölszopni a faszát, kicsi faszom volt neki. Hát bazd meg, nem sikerült. Nem baj, jó bekaptam. Nem ment. Tudom, mit csináltam? Ez az én faszom viszont felállt, én bedugtam neki segbe, étolajja, úgy bazd meg, azt mondja, Csurály. Na olyan, lesz egy Csuri. Látod, így kell. Mondom, te én nem állt fel a faszod, jaj, passzál, akkor majd feláll. Nem állt fel neki, sajnos szájba kellett szexuálnom. Éjben baszott téged? De tudod, hogy ő is nem baszott. Hát nem bírt, hát ekkora volt a Hát jó, de faszol. egy kicsit azért bedugta. Nem bírt, hát nem bírt, ha De azért bedugta. Hát ahhoz, hogy betolod a ságba, az kell fasz. Na. Hallod, és milyen volt az, amikor ez a kapcsolat megbomlott? Csurály meg közted? Szerintem egy veszteséges. Hát egy furcsa dolog lett. Akkor megbomlott a kapcsolat. Azért bomlott meg, mert átmentem egyszer reggel. Harmadik világháború kívül. Átmentem reggel, szóval azt mondja, És most egy nem pasival akarja. találtad. Azt mondja, ő már nőket akar. Ne bazzál meg, elment az esze? Elment. Fogadjak meg, neki, hogy Mondom, egy nőket kicsit akar? Azt mondja, igen. Azt mondja, én beleszálltam a Tímiába, volt egy csaj. Szerettél Nem Tibor volt? A Timibe, az én csajomba beleszerettél, én is szerettem azt a kurvát. Na mondom, hallod? Ott szablek egy pofont. Elég az, ez nem igaz. Nehogy ezt Nem mondom el neki. De nem volt. Nem mondom Hallod? vissza. Nem mondd vissza. Hallod? Jaj, mocskos. Mondom, azért is. Hallod? Elkezdett a sírni, pofon, letéptem a gatyát. Pubbá! Olaj nélkül. Csoki szekrény. Csuridat? Na, most megbaszom. Csurit? Hallod? Csurit? Tehát szétbasztom. Hallod? Szegény. Kivettem a faszomat, ráévesztem, aztán ne szed Csurály. Azért basz meg, mert köcsög vagy. Na figyelj, még akkor mindig volna egy kérdésem. Ugye azért az a tisztában vagy, hogy a transzexuálisok azok az a palik. Mert ugye a múltkor is elmentél 20 euróért kicsit. De a feleségemet szeretem azért. Igaz, hogy kinyaltad a talpát. Na, Picsáját is kinyalom. azt meséld el, hogy Olaszországban amikor összefutottál egy tranzisztorral. Basz kemény volt. Elvette a telefonodat is. És Hú, a mocskos. itt fogy a memória, itt nekem beszéljél, bazd meg. Jó, hát te buszi. Kurva anyád. Hát lejutta érted a mocsok. Azt ugye sárban, az volt érted, leszopott. Tök király volt. Mennyi volt? 20 euró. 20 vagy 10. Az majdnem ingyen volt. Az sem meg. De 20? De 20? Hát lehet, hogy 20-ast adtam neki. 20. Azért a telefonomat nem talán. Azért. De nem az volt a lényeg. De amúgy rájöttél, hogy az pali? Transfi volt. Hát azért mondom. Hát akartam szopni, nem állt annak se. Lehet, hogy Csurály volt beütözve. Ezek egy köcsögök, ezek nem állt se. Ja, basszus. De lehet, hogy te vagy ilyen unszimpatikus. Nem buzik, De hallod, és ez az a tisztában vagy, hogy amúgy ez buziság? De én nem Simán vagyok Elton Johnnal is de összeköltözhetnél? én annyi pinát, én imádom a pinát. De a faszt is. Nem, a fasz nem, most már leszoptam a fasz. De szépen felöltözött faszokat, azokat szeretem. Én szeretem a pinát. Pimpul. Én meg akarom baszni egyszer még a Jackit, a Mamit egyszer még. A főnő, a Sasha, azt is egyszer. Hallod, ne kanyarodjunk el a tárgyról. Hallod, a vegyes érzelmeikről beszéltünk. Ez. Vegyesről? Vegyes. Miért vegyes káposztát? Tudom, hogy kihánytad a káposztát. Le fog menni, Hallod? még erőt.
De hallod, ez, tudom, hogy egy kényes téma, Ott egy repülő, nézd de ez egy fontos téma. A vegyes érzelmekről beszélgessünk egy kicsit. Reptér mellett vagyunk, bazeg. Ott egy repülő. Most akkor Nem, az nem hosszát. ezt, de most igazából akkor elismered, hogy buzi vagy? Én nem vagyok buzi. Nem vagyok én buzi. Azért, mert leszoktál egy transzvesztitát? De én imádom a nőnek a kis az, amikor, mert ugyanaz a nő... De nem a nőről beszélgessünk, a férfiakról. Kilógnak a kis peckák, és azt nyalogatni, az gyönyörű. De a férfiakról volt szó. És betenni a kis nőnek a picsájába. Berakja a mosrákét? Akarod? De már csokolóztáltan az isztorra. Gyere, csókolj meg, buszi. Fúj. Hát kitöröltem a picsádat, meg Az igaz erről, volt. bazd meg. Az igaz volt. Na, Szárbusz! Az Rasmus. Én vagyok a Rasputin. Most akkor elismered, hogy buzi vagy nem? No, Nem, csak szereti a fasz. ennyi. Akkor az nem ugyanaz, nem? Én megharapom, de nem szeretem a fasz. Én a pinára megyek. És amikor az acskómat megcsókoltad? Hát, nem baj, majd nem Móni, várják, hogy hívják? Évához hazamegyek most. Évához hazamegyek, aztán majd beszélgetünk. Hát az a túrós az oda szóba se jöhet. Várjál, melyikám mutassa? Már száj van törve, tudod, ezzel kell. Ezzel kell, ugye. Ilyen hosszú, én. Na kezd zsibbadni a kezem. Mondjál valami izgalmasat, azért, mert itt hallod, itt vásárlók vannak Hát a figyelj YouTube-on. ide, van rajtad bugyi? Milyen bugyi van rajtad? Kis- Szaros. Szaros? Hallod, ha szaros, kinyalhatlak? Persze. Én lábujjamat a is. szart, én megtörlöm úgy, hogy a nyelvemmel kinyalom a kis pisádat, mindent, és tisztába teszlek a nyelvemmel. Na, én Jó? benne vagyok. Úgy Most? benne vagy? Jó. De utána akkor tudnál baszunk. addig kamerázni? Még kinyalja a lábujjamat, meg a szaros gatyámat? Persze, addig. De aztán utána Ajaj. megbaszol. Én nem csurály vagyok, ne haragudj. Ököllel is jó lesz. Már mentek ti a picsába. Fuck you! Jó, van elég.